Talán egyetértetek velem azzal, hogy ma már nagyon fontos, hogy a fürdőszobánknak is egyedi stílust adjunk, hogy ezt hogyan tehetjük meg, abban most Tamás fog nekünk segíteni. Szia Tamás! Szia! Elképesztő a szín és formaválaszték. Ma már ez a trend? Igen, ez a mai trendnek megfelelő, amit itt például látsz is a falon. Ugye a gyártók most már törekednek arra, hogy minél színesebb dizájnnal jöjjenek ki a piacra, mivel most már a fürdőszoba a lakásnak egy égköve, és ugye egyre többen odafigyelnek arra, hogy minél trendibb és minél szebb fürdőszobát alakítsanak ki. Ugye évekkel ezelőtt még csak a fekete szín jelent meg a piacon, és az volt a trendi, de most már az utóbbi egy-két évben ugye megjelent a színes kollekció, és erre törekednek a gyártók, hogy minél többféle termékük azonos színvilágba, mindennel passzolva kikerüljön a kínálatba. Mi az, ami most nagyon megy? Melyik színt keresik, melyik formát keresik leginkább? Formára azt tudom mondani, hogy szinte mindegyik, tehát a szögletestől a kerekig. Például, hogy a mosdókat elemezzük, akkor most divat ezek a pultra ültethető mosdók, és a színvilágban pedig inkább ezek a földszínei, a matt, ezek a pasztelszínek a jellemzőek. Forma és a szín mellett nagyon fontos az időtállóság és a strapabírás, mert azért valljuk be, hogy néha belejtünk ezt-azt, amit talán felsérti a mosdót. Ezek a mosdók strapabíróak, időtállóak? Kell attól tartanunk, hogy könnyen megsérülnek? Nagyon jó a felvetésed. Ugye mindig az újdonságokra egy kicsit félve reagál a piac, új termékeknél, a színeknél, ugye az új anyaghasználatoknál. Ugye ez egy kerámia mosdó, mint egy hagyományos kerámia mosdóként funkcionálnak, tehát ugyanazzal a technológiával készülnek, ugyanúgy égetett termékekről beszélünk, illetve ezeknek van egy speciális bevonata is, ami abszolút taszítja ezeket a különböző festékanyagokat, például esetleg hajfesték, szemceruza, szemfesték. Nem kell félni ezektől a dolgoktól. Most már a gyártók arra törekszenek, hogy koncepcióba gondolkodjanak, ahol azonos színvilággal jön ki adott esetben a kád, a mosdó, a bútor, a WC, de gyere, megmutatom neked. Hú, kíváncsian már, nézzük meg! Hát most már értem, miről beszéltél, Tamás, ez nagyon szép és nagyon egységes fürdőszobát ad ez a szín variáció. Erre törekszenek most a gyártók. Régen problémát okozott, például a fehér termék esetében 3 különböző anyag szükséglet volt a fürdőszobába, ezért a fehér az 3 különböző fehér szín volt. Most már ugye megpróbálnak színazonosan dolgozni, tehát ugyanaz a kádnak, a bútornak, adott esetben a mosdónak is a színvilága, tehát nem fog problémát okozni a szín. Sőt, hogy tovább fokozzuk a dolgot, lehet úgy is, hogy a kádnak a belseje is azonos szín. Oh. Tehát akár ugyanez a szürke megjelenik belül, vagy akár fekete, tehát hogy 2 szín kombinációja is lehet. Ugyanígy a mosdó esetében is. Komolyan? Tehát akkor most már tényleg elmondhatjuk, hogy gyakorlatilag csak a képzeletünk szab határt. Hát igen. És mi a helyzet a radiátorral? Ez is egy jó kérdés. Ugye természetesen az is meg tud ugyanabban a színvilágban jelenni, mint akár a kád, a bútor, a mosdó. Tehát teljesen egy egységes koncepciót tudunk most már felkínálni a fürdőszobára. Hogyha valaki most kedvet kapott ahhoz, hogy akkor egyedivé varázsolja a fürdőszobáját, akkor mi legyen az első lépés, hol kezdje ezt? Nagyon fontos, olyan helyet keressen, ahol szakmai segítséget, műszaki segítséget tud kapni, illetve emellett még meg tudja tekinteni a termékeket, azoknak a minőségét, színvilágát, és esetleg még dizájn tanácsot is tud kapni. És nagyon fontos, hogy aki hosszú távon gondolkodik a fürdőszoba felújításába, figyeljen oda a megfelelő minőségre.